Isten, őrizze meg bútor gajtól ezt a ház népet. A házigazdától engedelmet kérek, hogy a tisztes házba belépni merészelek. Jövetelem okát elmondom szépen, egy nagy ünnepség van nálunk készülőben. Hívó szavaimmal soká nem váratok, Marci bőlegényünk dolgaiban jár. Ma van életének legfontosabb napja, oltári esküvője és díszes lakodalma. Ősapáink is mikor házasodának, minden atyafiat oda meghívának. Tőlük örököltük ezt a tisztességet, szívesen várjuk oda ezt a ház népet. Itthon ne maradjon az sem, aki beteg, ezért válaszukat igen szóval kérem. Erre adjanak most feleletet nékem, s Isten áldása legyen ezen a ház népen. Hívó szavaimra feleletet várok, s kedves mindnyájuknak minden jót kívánok. Köszönjük a szíves meghívást, de az Isten is úgy akarja, ott leszünk a nagy esemény. Kívánjuk, hogy igazán örömünknek legyen az ifjú számára, és támogass őket az Isten az új pénzeklapás. Hozzál még poharakot, Béla! Olyan izgatott vagyok, te Béla, hogy minden rendben legyen. Most már lassan kezdnek érkezni a mi vendégeink is. Ne nyugtalankolj, Tiz! Minden felé készítettünk megbeszélt. Minden rendben lesz, majd meglátod. Igazi ünnep lesz ez a számunkra, és a vendégek számára. Adja az a drága jó Isten, hogy úgy legyen, Béla! Szerencsés ez máj napot, kedves minnyájuk! Szervusz, kovász! Homámos, szervusz! Az Isten hallgassa meg! Köszönjük, hogy elfogadtátok a felkérést a náztatsághoz! Hát, hogy ne fogadtuk volna el, Tomát? Megtiszteltetés nekünk, hogy a keresztlányunkat elvitt, mi vezethetjük az oltár elé. Jól mondja az ének, Tománi, úgy szállnak az évek, mint a tűnő álma. Szemint, ha csak a tegnap lett volna tegyük, amikor a keresztvíz alá tartottuk elvitt. Legyen hála az Istennek, hogy mindannyian megértük ezt a napot. Az alma nem esett egy szombától, mert fiatal korunk, a te is ütlen ilyen szörnyű a való reálisztanára. Legyen hála az Istennek, hogy a nagyobb betegségeink elkerülték, mi pedig igyekeztünk mindent megadni a gyermekeknek, hogy egészségben fejlődhessenek. Igazatok van, zsigor? Ez? Erre ígyunk egy pohár. Éljen az új pár! Na ezt most már végleg leteszem, mert erre már nem lesz szükség. Jó van, teljesen. Gondoltam ideibe jövök, hogyha kell segíteni, hát legyek kézni. Köszönjük az eddigi munkádat, mert nagy a rokonság, a barátok lejárása fáradtságos munka volt. Most egyelőre az asszonyoknak van dolguk, mert a mennyasszony felöltöztetése is rájuk hárult. De továbbra is számítunk a segítségedre, a bor s az ételek felszolgálásánál egy-egy rövid rigussal. Amit megígértem, megcsinálom, Béla bátyám. Fel vagyok rá készülve. Én magamról tudom, hogy mivel jár ez a művelkedés. A rigusok megtanulása, szép elmondása. De nem kicsi dolog. Én még most is tudok közülük néhánya, de legjobban az, amit a borra mond. Gyere elé, Bati! Mindig eszembe jut, akárhányszor bort iszik. Na én hiszem, ha hallom, kamán! Hát akkor nincs ki jól a füledet, kamán! Azt mondja, hogy milyen csodál gonda ez a peronos bóra, ismeri, tudja, azt minden ember fia. Látom a sarokban a Laci kovámat,
hogy szemében milyen nagy aggodalom támad. Fél, hogy a tavaly a szőlővel valami gond esett, emiatt nem pihat ma este elejét. Meg lehet gazdáknak nincsen annyi bora, ami egy vízivalnak is könnyen elhajtana. De elég az bőven a vendégseregnek, így áll lacikomám, tovább ne keserek. Zsigapá maga most is beállhatna őfénynek, mert a te se hittem volna. Na de erre illik inni egy pohárnak. Éjjel az új pár! Sok ez mai napot kívánok! Örülök, hogy eljöttetek! Kerüljetek beljebb! Ereszkedjen le a székre, né, Máriskóné! Tudom, hogy fájnak a lábai! Fájnak bizony, leány! Mert ilyen eseménytől nem akartam távol maradni, legalább a kikérésnél. S a templomba gondoltam, hogy eljövök, mert a mulatság már nem nekem való. Errefelé jövök, ezek a lányok utolérte, karon fogtak, s úgy begyűltem bé közéjük vénasszony létünkre. Mihály bá is így csoszog meg, a vénlókot. Adjon az Úristen szerencsés jó napot! Engedelmöd kérek, hogy az ünnepségről én is betatyogok. De hogy kifejezzem tiszta szándékot, fogadd el, mennyasszony, a csokor virágot. Isten hozta Mihály bá, köszönjük, hogy eljött. Aki ilyen szép rigmussal lép be, az megérdemel egy pohárból. Ez beszéd, nász nagy uram, mert te úgy látom, hogy abad, elfogadok, s nem öntöm a csizmám szárába. Nem, bizony. Adjon a jó Istennek több boldogságot el, nektök pedig víz, Béla, teljen örömetek a fiatalokban és az unokákban. Szívemből kívánok! Éljen az újpár! Köszönjük Mihályba a jó kívánságokat! Az Isten hallgassa meg! Te Mihály, már azt gondoltam a ritmusodból, hogy leánkérni jöttél vénylegény létödre, vagy legalábbis vőfévad. Szemét pálca is van a kezedben. Hát te! De itt is itt vagy te már is, ha ne legyek férfi az előbbnék, nem a Juci kapujába sajnáltattad magad, csak nem azt várod, hogy téged is kitérjenek. A mennyasszony bezzeg, te is egyből észrevötted? Tudod, te is a közmondást már is, vércáp is megnyolja a sót. Ezzel igaz a papihátban. Van itt kikérni, mert Erzsi olyan leány, aki nem kellőt számolgassa, hogy hány fodor van a szoknyáján. De Marci bőlegényünk se kutya. 3 évig szolgált rá a leányra a regálba. Máriskóni, mi mondja, hogy nem kellett Erzsi számolja a szoknyája fodrait? Azért mondják leányom, mert az ének azt mondja, hogy az a leány, aki nem kelt el a nyáron, az számolgathatja, leválthatja a szoknyája fodrait. De hát mondom, hogy ez az ének ide nem való, mert Erzsi nem kellett sokáig számolgassa. 13 fodor van a szoknyámon. Azt gondoltam, félhez megyek a nyáron, de már látom, semmi se lesz belőle, 12-t levágatok belőle, de már látom, semmi se lesz belőle, 12-t
De mi, lányok, inkább ezt szeretjük énekelni. Asszony, asszony, az akarok lenni, nékem akkor nem parancsol senki, sem anyám, sem apám, azért leszek, kit szeretek igazán. Sem anyám, sem apám, azért leszek, kit szeretek igazán. Énekelni, táncolni, még lesz időtök később is, de te most lányok, gyere, öltöztessünk be mennyasszonynak, mert mindjárt itt vannak a kikérői. Nehogy civilt bekapjanak. Igazad van, Giz? Azt ott nem kéne, de még mennyasszony helyen visszafordulnának. Mi, attól nem kell félni Mihály bár, mert Marci civilben is épp úgy szereti Elsi. Nem hiába udvarolt neki annyi éve már. Igazatok van, észre illenek ők, s Erzsi, még a katonaságból is hűségesen hazavárt a Marcit. Máriska, te, ne feszítsd a húrt, neked se kellett a szoknyát fordra is számolnod, szövről való leány voltál te is, utánad is visszafordultunk legénykorunkban. Te sem kellett Betlezselynöt árulja bálban, nem is maradtál pártába sokáig. Hogy érzi ezt, Mihály? Hát az úgy, fia, hogy a szégyen szövre egész este nem kérte fel a bálba, azaz anyja, nagyanyja mellett üldögél. Úgy nézett ki, mint a Betlezsely árul a piacon. S a pártával mi volt a baj, Máriska? Aval a leányom, hogy aki szömre való volt, az sokáig nem volt a bátá, mert mihez emből kapott, le kellett szönye. Nem illött már az a menyecske fejre. Ebben mi sem kételkedünk, mert emlékszünk, hogy fiatal korodban milyen szömre való voltál te is, Márcsi. Jaj, a már rég volt, ahogy mondani szoktál, ejsze igaz se volt, mikor én, az én zsigámmal örök hűséget esküdtünk egymásnak. Csak ugyebár ő aztán oda veszett az orosz fogságba. Ja, az Isten áldja meg azt ott az idegen földet, ahol nyugszik. Te is tudod, Mihály, hogy a műdőnkben nem úgy volt, mert ha nem azt mondják, hogy kikinek a szereteje, hanem hogy járnak. Járni? Éppenséggel mi is tudunk ejsze. Fogják magukon, s összeállnak, mint a lovak az árnyékban, és aztán kicsin még együtt vannak, és esztendő múlva szétmennek. Gyermő? Pedig az nem kell, mert avval baj van. Csak a motó, a luxus élet, a flangálás. De nem azért mondom, mert az Erzsire nem áll, ők az úrasztala előtt esküsznek egymásnak hűséget. Csak az Úristen adja, hogy bé is tartsák, amit megfogadnak. Éjába, Máriska! Ma már más világban! El kell ismerni! Nem lehet a régit visszaállítani. Bátorkodom megkérdezni az ő nevében, hogy mi áradban vannak,
milyen szándékkal jöttek, és kérlek bebocsátást. Tisztelt násznagy uram, én ennek a vendégseregnek vagyok a szószólója, de kérdésére válaszoljon maga a vendégkoszorú. Kapu előtt áll a szekér, eljöttünk a mennyasszonyért, aki rajtunk csodálkozik, az is közénk kívánkozik. Aki rajtunk csodálkozik, az is közénk kívánkozik. A mennyasszony keresnek, jó helyen járnak, jó helyen kérnek bebocsátást. Mis, mielőtt bebocsátanám, tudni szeretnék, hogy jó szándékuk mellett elég okosok. Azt mondják, mert melyik az a szó, amelyik egymáshoz köti a házastársakot? A pénz! Az is jó, ha van belőle, de nem a... A gyermek! Az a termékekkel legyen annak a szódon. Hát, akkor más nem lehet, nász nagy uram, csak a szeretet. Igaza van, nász nagy uram. Látom, hogy szeretettel jöttek, hát mi is szeretettel vártuk, kerüljenek be! Yeah.
kiszolgálnak a templomba, hogy az ifjú pár ott becsinálja meg az úr asztala előtt elhatározását, a nagyasszony elkíván búcsúzni a szülői házról. E szeretett házban egy szép rózsa nyílik, amely most készül új életútra lépni. Mielőtt elhagyna ezt a meleg otthont, amiben felnőtt, amiben boldog volt. Köszönő búcsúra nyílna most a szája, de megremegne alka, elcsuklana hangja. Ezért én vagyok most a szószólója. Köszönöm szépen édes szüleimnek minden jóságukat és szeretetüket, mellyel életemet mindig percét elhalmozták. Testemet, lelkemet ápolták, gondozták. Jóságukért arra kérem a Jóisten, örködjön felettük egész életükben. Drága testvéreim, nektek megköszönöm, hogy volt ti hozzátok egy-két jó szavatok. Bár a családi fészekből kirepülök ma, ide kötődésem mégis örök marad. Szerető lánya apámnak, anyámnak és igaz testvére öcsémnek húgom. Kedves lánybarátok, rokonok, szomszédok, búcsúzóul most ti hozzátok szólok. Megköszönöm nektek a sok-sok jóságot, hogy volt ti hozzátok egy-két jó szavatok. Végül drága anyámat és apámat kérem, a szülői áldást adják meg most nékem. A párom mellett kísérjen szerencse, s legyen mindig fölöttünk Isten védő keze. Nem ott viszik. Nem ott viszik.